Érhes, göthös ló. Na annak, ha szénát kér, zabot adsz. Ha zabot kér, akkor vizet adsz, mindig mást adjál neki, mint amit kér. Ennyi a dolgod. Hát ez könnyű, ezt megcsinálom. Úgy legyen. Úgy is csinálta a legény, ahogy a sárkány parancsolta. Hát egy napon a sárkány elment vadászni, Jánoska etetett az istállóban. Egyszer megállt a sovány csilló hátánál. Jaj, te kicsi csikom. Hát egyél, miért nem eszel? Jaj, Jánoskám, látom, hogy te neked jó szíved van. Ezért most, ha meghallgatsz, szerencsével fogsz járni. Mert én nekem az abrakom a tüzes parázs. De a gazdám nem ad, mert azt akarja, hogy megdögöljek. Azért akarja, hogy megdögöljek, mert egyedül én ismerem az ő titkát. Hogy s mint lehetne őt elpusztítani. Hát én bizony azért nem adok neked azt, amit kérsz, mert azt a sárkány megparancsolta, hogy ne adjak. Hát akkor nem is viszed haza a király kisasszonyt, annyi szent? Hűha, akkor viszont kívánj, amit akarsz, én megteszem ám. Én csak egyet kívánok, hogy vasárnap, amikor a sárkány a templomba megy a király kisasszonnyal, te maradjál itthon, és széges nekem a favágónál egy nagy adag rőzsét. A többit meg bízd én rám. Jó van, így legyen. Alig várta János, hogy templomba menjenek, megjutotta a gazda, mikor leégett visz alónak egy lapát parazsat. Még meg se szusszant, mint egy palásig megette, abban a minutában lábra is állott. Várjál. Még oda sem adtam az első lapátot. Akkor gyújtsunk tüzet. Szerintem tüzet kéne gyújtani, nem? Mit szólnátok, ha kicsit parazsat csinálnánk? Hm? Ez itt jó lesz parázs, még egy parázs. Hogy kell bekapcsolni ezt az újfajta parazsakat, nem is ismerem. Megvan. És felnyalta. És a második adag varázs. Azt is felnyalod, mint? Gyönyörűség. És amikor az összes parazsat felnyalta, egy csodálatos aranyszőrű paripa lett belőle. De nem is csak egy sima paripa, aminek 4 lába van, hanem ennek 5 lába is volt. Megrázkódott, nagyobb fújt, de bezzeg káprázott Jánoskának a szeme. Olyan gyönyörűséges volt ez a paripa, hogy a napra lehetett nézni, de rá nem. Hát gyönyörű, ugye? Hát én ilyet még sose láttam. Jó tett. Jó tét helyében jót vár, Jánoskám. Menj le a pincébe, van ott egy nyered, egy kard és egy kantás. Azt hozd fel, ide. Jó van, már megyek is. Sárkány. Jó van az én kontám. Péter, hát te meg hova viszed azokat a lószerszámokat? Hát, jaj, ne ülj meg engem. Én csak erre jártam a pincében. Hát pedig most már másodszor húzott ki a gyufát, megöllek bizony, Jánoskám, én nem hiszek neked többet. Hanem Jaj, még hagyd meg az életemet, ne ülj meg engem. kis időt kapsz tőlem, jó? Jó. Amíg annyi időt adok neked, amíg egy kupa bort megisztunk a te bűneidben. Na tessék, Jó, igyál velem. jó, hát akkor ígyunk egy kicsit. Igyál velem. Tudom, bűnös a te lelked. Na, igyál. De ígyunk a te bűnödre is akkor, mert sárkányként azért van egy-kettő. Hát, mit mondjak? Végül is. Ígyunk az én bűneimre is van. Jó van, ígyunk még. Igyál te is, Én barátom. iszom a... Isztak még egy kupa bort, meg Ez még egy igen kupa jó volt. bort. Jó fajta volt? Hagyd meg az életemet, na. Egyszerre csak Igyál még elkezdett egyet. táncolni, sárkány, nagyokat rikkantott, lábam ide, lábam oda, Jaj, de jó